Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Amíg október végén megalakult Károlyi kormány tagjai és legfőbb hivatalvezetői a Sándor-palota előtt. Jászi Oszkár nemzetiségi ügyekkel megbízott tárca nélküli miniszter, valamint a november 9-e után már csak tárca nélküli ex-hadügyminiszter, Linder Béla. Mellettük a közélelmezési, illetve a vallás- és közoktatásügyi minisztert is bemutatta a filmhíradó. Október 31-én a Nemzeti Tanács az új kormány kinevezése mellett az államrendőrség élére is új vezetőt választott. Dícs Károly főkapitány első helyettese, Szentkirályi Béla rendőrtanácsos lett, aki addig a bűnügyi osztály élén állt, s vezére volt a rendőrök októberi mozgalmának. Linder Béla utódja, Barta Albert vezérkari alezredes a fegyverszünet aláírása után nyomban megkezdte a hadsereg megszervezését az Antant által engedélyezett létszámmal. A budapesti helyőrség katonái azonban nem voltak elégedettek az ellátással, és Barta személyével sem, ezért a 40. tábori ágyús ezreddel szövetkezve december 12-ére tüntetést szerveztek a Sándor-palota elé. Az 1-es és 32-es honvéd gyalogezredek 3-3000 katonával képviseltették magukat a felvonuláson. Reggel 9-kor indultak kaszárnyáikból, s példás rendben vonultak végig a Nagykörúton, az Andrássy úton, végül a Lánchídon át, fel a várba. A katonák a Szent-György térre érve felsorakoztak a miniszterelnöki palota előtt, külön az ezredek és külön a tüzérek, ágyúikat a hadügyminisztérium épülete felé fordítva. Ezután a katonák képviselői, az úgynevezett bizalmi férfiak átadták 7 pontból álló memorandumukat Károlyi Mihály miniszterelnöknek. Ebben többek között Barta hadügyminiszter leváltását, a hadügyminisztérium újjászervezését, szabad parancsnok választást és a laktanyák lakhatóvá tételét követelték. Károlyi megnyugtatta a küldöttséget, hogy céljai közösek a hadsereg mielőbbi megszervezését illetően, Barta hadügyminiszterrel kapcsolatban pedig egy mielőbbi megbeszélést ígért. A miniszterelnök válaszát a Szent-György téren várakozó katonák is hallani kívánták, ezért az éljen Károlyi és le a hadügyminiszterre jelszavakat skandáló tömegnek Károlyi a Sándor-palota erkélyéről válaszolt. Ígéretet tett arra, hogy a katonák óhajait figyelembe veszi és beterjeszti azokat a Nemzeti Tanácsnak. A honvédek lelkes éjjenzéssel fogadták szavait. Ezután Nagy Vince szólt a katonákhoz, aki ekkor még miniszterelnökségi államtitkár volt. Az esti minisztertanácson nevezték csak ki belügyminiszterré a leköszönő Batthyány Tivadar helyett. A hadügyi tárcát végül Károlyi Mihály vette át ideiglenesen, az ügyek intézésével pedig Böhm Vilmos hadügyi államtitkárt bízta meg.
A hírhedt házasság szédelgő Hahn Frigyes újra rendőrkézen. A francia őrnagyi uniformisba öltözött csaló többszörös visszaeső volt, akinek december 12-én délelőtt épp egy újabb hamis házassági ígéretét követően kezdték meg kihallgatását. A forradalmi események miatt 2 októberi hír is az év végén kapott helyet a híradóban. Az egyik egy 5-én elkövetett bűncselekmény volt. A Hungária körút és a Kőbányai út kereszteződésénél a bokrok alatt egy férfi holttestére bukkantak. Az áldozat nyakán folytogatás nyomai látszottak, homlokán mély vágást átongott. Személyazonosságát eleinte nem sikerült azonosítani. Később azonban kiderült, hogy Nagy János 48 éves szígyártó munkás volt az áldozat, akinek ezüstóráját és láncát megtalálták zsebében, így kétségessé vált, hogy rablógyilkosság történt-e. A boncolást végző orvos szerint gázolás áldozata lett, s fejsérüléseit a jármű tengelye okozhatta. A nyomozást ennek ellenére mégsem sikerült lezárni, és még hónapokkal később is keresték a tettest. Október 9-én jótékonysági futballmérkőzést rendeztek az MTK, vagyis a Magyar Testgyakorlók Körének Hungária körúti sportpályáján. A meccs teljes bevételét a hadi özvegyek és árvák javára ajánlották fel, ezért a közönség soraiban sok előkelőség is helyet foglalt. Az első félidőben a futballbírák szerezték meg a vezetést, majd a másodikban további 4 gólt rúgtak, így a zsokék már csak szépíteni tudtak egy 11-es büntetőrúgással. A végeredmény 7-3 lett. A bíró a kor híresen kövér komikus színésze volt, aki a meccs elején egy darabig a középvonalon egy széken üldögélt, majd a játékba belemelegedve együtt futott a játékosokkal. Számos cikk jelent meg a magazinokban és szatirikus hetilapokban a háborús idők egyik legvirágzóbb, fortélyokban sem szűkölködő üzletágáról, a csempészkedésről. Az alkalmi és hivatásos orgazdák találékonyságukat különösen az élelmiszercsempészet terén kamatoztatták. Ezen belül is leginkább az osztrák lakosság élelmezése eredményezett számukra busás hasznot. 5 kiló lisztért akár egy pár vadonatúj, elegáns cipőt is lehetett kapni akkoriban. Zsírért cserébe pedig egy egész téli kabátot, így tehát megérte az ügyeskedés. A csempészrazziákban résztvevő nyomozók jelentéseikben főként a hölgyek leleményességére tértek ki. Gyakorlott szem kellett a leleplezéshez, de legendák keringtek egy fekete pudli kutyáról is, aki a svájci határon ide-oda járkálva több kiló szaharin csempészett át. Minden bizonnyal ez ihlette meg Vértes Marcelt is, amikor ezt a krokiát megrajzolta az Est híradó kamerája előtt.